Főszerepben a bor és a jazz, debreceni bor és jazznapok a Nagy Erdőn. Már készülnek a tánccsoportok, nem sokára indul a karneváli hét. Rejtő Budapest bár, a 14 karátos autó, újabb előadás a szabadtéri színpadon. Köszöntöm a debreceni színképek nézőit. Kellemes dallamok, finom nedűk. A Nagy Erdő fái alatt 4 napon átszólt a jazz és koccantak a poharak. A következő percekben a debreceni bor és jazznapokról készült összeállítást láthatják. A debreceni bor és jazznapok az ország legrégebbi jazz fesztiválja, 1972 óta megrendezzük, azt hiszem, hogy csak a Covid évében maradt el, úgyhogy azért nagy hagyományokra tekint most már vissza. Én azt gondolom, hogy a Nagy Erdő mindig egy tökéletes helyszín, és ez a hagyományokkal teli, erős, üzenetű fesztivál pedig mindenki számára vonzó lehet. Nálunk ez már egy hagyomány, ilyenkor vagyunk itthon, mindenki évközben elmegy Pest, Debrecen vagy külföld, úgyhogy ez már igazából egy 3-4 éves hagyomány, hogy minden évben itt összegyűlünk és kilátogatunk. Szerintem ugye főleg úgy, hogy a kampusz után van, teljesen más a vibe-ja, ugye ez picit inkább ez a megnyugtató, elegáns, kifinomult, úgyhogy szeretünk itt beszélgetni egy jó pár bor fele, úgyhogy minden évben ugye megnyugvásként. Te is látod. Vivi teszünk a világot, nem hiszem el, ajánlód, arra tanítod el, engem is feled el. Debreceni vagyok, már évek óta láttam a rendezvényt, csak még soha nem jutottam el, és mivel vannak olyan barátaim, akik tudom, hogy értenek a borhoz, meg szeretik, ezért gondoltam, meginvitálom őket, és hát így vagyunk itt. A barátaim hatására régen találkoztam velük, így az egyetemmel kapcsolódva ismertük meg egymást, és amúgy én Nyíregyházán lakom, és ennek örömére ellátogattunk ide. A bor és jazz napoknál igazából a bor és a jazz együttállás, ugye ez se volt mindig így, a jazz napokként indult és a bor utána csatlakozott. Én azt mondom, hogy ez egy jó kombináció, hogyha valaki a jazzben találja meg azt, ami miatt ellátogat, akkor ő is egy széles kínálattal találkozik, vagy ha pedig valaki a borok miatt érkezik, akkor ott is tudjuk biztosítani ugyanezt a felhozatalt. Idén 67 borászaton keresztül mutatjuk be az ország bor kínálatát, illetve mindig vannak különlegességek, mint a magyar borászok, és a világszintű eredmények, amiket elértek. A 2010-ben indítottuk el a borászatunkat, mi egy családi vállalkozás vagyunk. Azt kell tudni rólunk, hogy mi nem borász generáció vagyunk, egyébként innen érkeztünk Debrecenből. És hát egy 5 hektáros terület megvásárlásával kezdődött, abszolút szerelem útján. Tehát Tokaj hegyaljába lettünk szerelmesek, és így kerültünk igazából oda. És most eljutottunk idáig, 13 évvel később, hogy most körülbelül egy a szerpalac perében bioborászatot művelünk, csinálunk. A bor, mint szakrális ital, nem csak egy jól hangzó kifejezés, hanem tényleg értelmet nyer számomra, és értelem mellett megtöltöm most már. És folyton minden évben új csodát fedezünk fel a borba, a borkészítés, a szőlészetbe.
tudni kell traktorszerelni, tudni kell palackozógépbe, a vákum szivattyút tisztítani, minden. Tehát egy rendkívül színes szakma. És ugyanakkor a vendégeknek is utána megmutatni meg, amikor halkan bólítanak a korty, utána az talán a végső siker. Amikor az ember elkezd dorozni, van a formámoros állapot, meg van, amikor már ugye egy idő után a részegség. És szerintem a jó bor az ott mutatja meg magát, hogy ez a bormámoros állapot mennyire hosszan tart, és mennyire intenzív. Tehát amikor úgy tényleg felemeli a lelkedet, és az inspiráció, hogy rázódul az éppen a rád, és szerintem ettől jó egy bor. Egy igazán jó bor akár kortyolgatva órákig is eltartat a bormámoros állapot, anélkül, hogy a bódultságot hozzá magával. Fontos, hogy úgy állítsuk fel a programot, hogy mindenki számára jelentsen valamit. A különböző együttesek is örülnek, hogy itt találkozópontként évről évre ugyanezen a hétvégén itt van mindenki. Ez egyfajta seregszemle a szakmának is, illetve aki csak a bora mellé szeretne hallgatni valami isteni zenét, annak is lehetősége van rá. Hogy mondjam el, a szó nem leli számot, kimondhatatlan szomjegyöt rutánat, a húsevő növény lehetne testem. Visszatérő vendégek vagyunk Debrecenben, és mindig nagy öröm idejönni. Nekem speciál személy szerint is van szeptembertől kötődésem ide, úgyhogy mivel a helyi egyetemen fogok tanítani, az Új Könnyűzenei Egyetemen, úgyhogy nagyon-nagyon mindig ilyen várakozással teli örömmel jövök Debrecenbe, úgyhogy ezen a színpadon is álltunk már szerintem együtt, úgyhogy nagyon-nagyon én idén érzek egyfajta frissülést a fesztiválon, úgyhogy reméljük, hogy minél többen ellátogatnak ide, és minél szélesebb körben találkozhatnak az emberek kultúrával is, és gasztronómiával is. Szinte minden évben jövünk ide koncertezni, olyan is van, hogy egy évben többször, és nagyon fontos város Debrecen, tehát hogyha turnézunk Magyarországon, akkor semmiképpen nem hagyjuk ki. Ott van például a Modem is, ahol hasonlóképpen, ahogy Budapesten ott van a Műpa és a Ludwig, itt is egymás mellett van a zene és a képzőművészet. Ez a koncepció, ez borzasztóan tetszik nekem, és szerintem nagyon-nagyon előremutató, és ez is azt szolgálja, hogy akit az egyik irányból meg lehet fogni a kultúrának, az talán utána a másik irányba is ellátogat. Illetve azt hiszem, hogy az is nagyon érződik, hogy Budapesten túl Debrecen az a város, aminek van nemzetközi repülőtere. Igen, nekem is ez a kulturális pezsgés jut eszembe mindig, és ez nagyon, nagyon csodálatos. Annál is inkább, mert szerintem az egyik legfontosabb kérdés, hogy ki fog a koncertekre és a kulturális eseményekre járni majd évtizedek múltán. És ez egyfajta misszió, amiben szerintem különösen nagy szerepet vállalnak azok a városok, ahol hatalmas fókusz van a kultúrán, úgyhogy mindig nagyon nagy drukker vagyok ilyenkor, hogy reméljük, hogy minél több olyan fiatal növekszik fel, aki fogékony akár a zenére, akár a képzőművészetre. Úgyhogy örömítlen. Ami fantasztikus, hogy évről évre vannak új helyszínek, van új befogadótér. Ez rendkívül fontos, mert a közönségnek szerintem ez is számít. Sokszor nem is csak az, hogy ki a zenekar, aki fellép, hanem ezzel is be lehet vonzani az embereket, hogy van egy új helyszín, akkor arra mindenki kíváncsi, hogy milyen a hangulata, milyen az akusztikája. És úgy látom, hogy abszolút él és fejlődik a városban a kulturális élet. Ráadásul több fajta helyszín különböző közönségek előtt is van szerencsénk itt játszani. Tehát nem csak kifejezetten a jazz színpad vagy a jazz klub az, ami működik, hanem ez nagyon a nyitottságról árulkodik legalábbis a közönség szempontjából. Tavaly is itt voltam, és nagyon-nagyon tetszik, tehát ahogy az egész ki van alakítva, én úgy látom, hogy itt rengeteg munka van benne. Nagyon-nagyon szeretek kijönni.
Augusztustól új helyen várja a közönséget a debreceni Parciumház. A költözésről és a következő időszak terveiről Stanik Istvánnal, a Parciumház vezetőjével beszélgetek. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Köszöntöm a műsor nézőit! István, kezdésnek, hogyha valaki esetleg annyira nem ismerné a ti tevékenységeteket, tudnál mesélni néhány mondatot nekünk a Parciumházban? Nagyon szívesen. A Parciumház a Magyar Házak Hálózatának a tagja. Az I.S. Gyula féle ötágú síp elve alapján szerveződött ez a hálózat, tehát az elszakított területek menthez legközelebb eső városban hoztuk létre ezeket a házakat, Debrecenben a Parciumházat, ami természetesen a hatósugara kiterjed egész Erdélyre is. Kisvárdán a Kárpátalja házat, Miskolcon a Felvidék házat, Sopronban, Szombathelyen az Őrvidék házat, és Szegeden a Délvidék házat. A hálózat központja Szegeden van. Hát a szakmai vezetés az Debrecenből történik. A Parciumház éppen szinte napra, pontosan 3 évvel ezelőtt nyitotta meg a kapuit a Burgundia utcában, akkor tettük ki a Parciumzászlót. Ez egy hát bonyodalmas 3 év volt, tudjuk, a Covid és egyéb problémák akadályozták a munkánkat, de hát minden rosszban van valami jó is. Nagyon a Covid ideje alatt megerősítettük az internetes jelenlétünket, úgyhogy minden rendezvényünket egyenes adásban közvetítjük a Facebookon, tehát vissza is kereshetők ezek. És akkor ki is alakult egy törzs közönségetek? Igen, hát a nagyon aktív, a hálózat minden háza tagja aktívan jelen van az internetes felületeken. A Parciumháznak is, minden háznak, de a Parciumháznak is van egy Parciumház baráti társaság nevű csoportja a Facebookon, ennek már több mint 1500 tagja van, és tehát jóváhagyása lehet bekerülni ebbe a csoportba, pont azért, hogy azokkal legyünk tényleg baráti társaságban, akik komolyan érdeklődnek a mi tevékenységünk iránt. Amiről most talán szót kéne ejtsek, tehát a hálózat a Kulturális és Innovációs Minisztérium háttérintézménye tulajdonképpen. A küldetése az, hát az új nemzetpolitikai kihívásokkal összhangban, amit 2010-ben indult új nemzetpolitikai program keretén belül felmerült, látható volt, hogy szükség van megerősíteni olyan intézményekkel, olyan tevékenységgel a nemzeti összetartozás tudatát, a nemzeti identitás tudatát, amelyek a hétköznapi gyakorlatba, tehát a retorikai szintről leviszik a hétköznapi gyakorlatba ezt a gondolatot. Tehát a küldetésünk, a házak küldetése a külhoni magyar történelmi és kulturális értékek felmutatása, népszerűsítése és piacra juttatása. És hát ezzel nagyon nagy sikerrel is jártok, hiszen már költözni kellett három év után. Az elmúlt 3 évben tényleg kinőttük a Burgundia utcai székhelyünket. Most hol találjuk meg? Most a Piac utca 81-ben, hát ez egy sokkal könnyebben elérhető, Debrecen reprezentatív helyen, Debrecen főutcáján, közel a villamos megálló, előttünk parkolóhely, és egy több mint 200 négyzetméteres felületen az önkormányzat támogatásával sikerült ezt az új székhelyet berendezzük, ami most már valóban megfelelő helyszínt, vagy tehát vállalható, vagy alkalmas. Méltó helyszínt ehhez a kezdeményezéshez, amit csináltok ehhez a tevékenységhez? Hát ez az, hogy hát most tehát kialakítható benne több funkciós közösségi tér, eznek alkalmas kiállítások, hát ilyen közepes méretű, de kiállítások, színvonalas kiállítások szervezésére, de hát mi a küldetésünket ilyen rendezvényeken keresztül valósítjuk meg. Könyvbemutató. De ha már mondtad is, akkor milyen rendezvényen fogtok nyitni, ugye? Mert most augusztus közepén. Hát ez, igen, hát a nyitás. És aztán milyen programok lesznek? A nyitás szerettük volna egy emlékezetes rendezvényel
az nyitást megünnepelni, vagy jelentőségét hangsúlyozni. A Kárpát-medencei képzőművészet, festőművészet doajenje, Véső Ágoston nagybányai festő, a nagybányai, legendás nagybányai festőiskola utolsó élő tagja, aki tovább viszi a nagybányai művésztelep hagyományait. 70 év képeiből a kiállítás címe, és ez azért, mert Véső Ágoston 93. születésnapját ünnepelt a napokban, és ebben az évben pedig az első kiállításának a 70. évfordulójára kerül sor. A bemutatott képek egyfajta keresztmetszetét adják majd az életművének, úgyhogy végigkövethető, és nagyon rangos megnyitó lesz, polgármester úr, Latorcai Csaba miniszter, helyettes KDNP főtitkára, Szabó Pál Csaba Magyar Házak ügyvezetője. Ez rendkívül jól hangzik. És hát a rendezvényeinket általában ilyen összművészeti koncepcióval szervezzük meg, tehát mindig van egy kis zenei betét, és a végén a borkultúra sem maradhat ki. A rendezvényeink végén mindig van egy borkóstoló, tehát úgy nem megyünk el, hogy ne kocincsunk a vendégeinkkel. Most Ács János világhírű karmester és két fiatal debreceni operaénekes, Kucmog Klaudia és Antoni Norbert fogják emelni az est. Igaz, hogy délután, hát 16 órakor kezdődik színvonalát. Tehát magasra tettük a mércét, hát én nagyon remélem, hogy tovább most tudjuk tartani. Kész van a munkatervünk természetesen az év végéig. Akkor elég sok programra lehet számítani. Hát igen, lesz mi 2-3 nagyon rangos kiállításra lehet számítani. És ezek különleges, arra törekszünk, hogy minden meg kicsit különleges, és hát megszokottól eltérő szint vigyük be Debrecen kulturális életében. Hát önmaga az, hogy a tevékkel külhoni szereplőkkel szervezzük, külhoni könyveink vannak, külhoni boraink vannak, és külhoni szereplőkkel szervezzük a rendezvényeinket, ez önmagában kicsit különleges, de hát a színvonalas is törekszünk. Most lesz a következő kiállításunk egy kortárs ikonfestészeti kiállítás lesz, ami nagyon izgalmasnak tűnik, de lesz egy nagyon izgalmas könyvbemutatónk, ami debreceni kötődésű, tehát egy nagybányai szerző, egy kolozsvári filmrendező, a könyvből, a regényéből egy filmet készítő kolozsvári filmrendezővel fogunk találkozni, és a regény főszereplőjéről annyit elárulhatok, hogy debreceni kötődése is van. Az édesapja Debrecen református püspöke volt. Ó, aztán. Ezek mind nagyon-nagyon jól hangzottak, amiket most elmondtál, és én kívánom, hogy minél többen legyenek ezeken a rendezvényeken. Nem, azt nem kívánom, hogy hamarosan költözzetek ismét még nagyobb helyre, de kívánom, hogy minden úgy sikerüljön, ahogy ezt szeretnétek. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál magának. Én is köszönöm az érdeklődést, és szeretettel várunk mindenkit a Piac utca 81-ben. ...1966 óta köszöntik Debrecenben a legtöbb virággal Magyarország születésnapját. A debreceni virágkarneválok történetében már több száz kompozíció készült, és ami a legfontosabb, nem volt közöttük két egyforma. Az ünnepre hangolódva most egy kis időutazásra hívjuk Önöket, és megmutatjuk, milyenek voltak az első karneválok. 1966. augusztus 20-án reggel 9 órakor indult az első debreceni virágkarnevál, akkor a Kálvin térről vonult a nagy erdőbe a menet. A következő évben 10 vállalat és 6 iskola kísérte a kompozíciókat. Ezekből az évekből sajnos nem maradtak fent felvételek, ezért most a harmadik, 1968-as karneválból mutatunk egy rövid tudósítást. A virág olimpia lángjait nem Görögországban gyújtják. A virágvetélkedő még csupán 3 éves színes még. Ma 1968. augusztus 20-át örökítjük színekben, szavakban, muzsikában. Egy nap, amely megrengette a világot. 1917. november 7-e.
a hajdúszoboszlói városgazdálkodási vállalat sarló és kalapácsa virágból kovácsolva a félszázados évfordulót idézi mindnyájunknak. A kompozíció tetején a vörös zászló, a forradalom vörös lobogója, a megvalósult szebb és jobb hétköznap szimbóluma a világ minden táján. A hétköznapi munkát példázzák a Debreceni Kertészeti Vállalat mérnökei munkásai. Virágos Debrecen, virágba borult alkotmányünnepet, az ő gondosságuk odaadásuk teremtett meg egy-egy résztvevő vállalatnak, iskolának. A felvételekből megállapíthatjuk, hogy 68. augusztus 20-án hideg volt, hiszen sokan ültek kabátban a lelátókon. És persze azt is, hogy a karneváli kocsiknak a kezdetekben sokszor volt politikai üzenete is. 1969-ben kegyesebb volt az időjárás a karneválhoz, ebből az évből viszont csak néma felvételeket találtunk. A korabeli híradásokból viszont kiderült, hogy ebben az évben először színesítette a menetet külföldi csoport. Debrecen, bolgár testvérvárosa, Schumann rózsából készített kompozíciót a felvonulásra, és az Európai Virágszövetség, a Flörop svájci képviselete is készített virágkocsit. Immár ötödször fújták a harsonások a virágünnepre hívogató dallamot. Ma már önkényuralmi jelkép, 1970-ben viszont még a kocsit díszítette a virágokból kirakott vörös csillag. Az ötödik virágkarnevál újdonsága az esti felvonulás volt. A korabeli operatőr 1971-ben a menet előtti utolsó simításokat is megörökítette. 52 éve igazi kánikulában vonult végig Debrecen utcáin a 6. virágkarnevál. 125 éves a Magyar Vasút, hirdeti a felirat a debreceni MÁV igazgatóság virágvonatán, és felidézi azt a szerelvényt, amely első alkalommal tette meg az utat Pest és Vác között 1846-ban. Az úttörő szereti és védi a természetet. A természet védelme és szépsége, a virágok szeretete így kapcsolódik egymáshoz a Tóth Árpád gimnázium menetében. Noé bárkája injekciós tű. Azt szimbolizálja, hogy a biogárban egyre több gyógyszert készítenek a modern állattenyésztő nagyüzemeknek is. Ferenc és a többiek aktari televíziós műsorból a Hungária műanyag feldolgozó vállalat reklámkocsiján látható. Ez volt az első olyan kocsi a karneválok történetében, amely egy népszerű film alapján készült. De ha már filmnél tartunk, az 1971-es karnevál egyik zsűritagja, a Kossuth Díjas természetfilmes Homoki Nagy István volt, aki azt mondta, sokféle dicsérő jelzővel lehetne illetni a karnevált, én úgy fogalmazok, nagyon kedves, maradandó volt. A két kis kakas kompozíciója első díjat nyert a 6. világkarneválon.
közelgő virágkarneválra a táncosok már szorgosan készülnek. A Les Dance Tánc és Sport Egyesület és a Debreceni Mazsorett Együttes tanítványai is elkezdték már az edzéseket. A felkészülés és a karneváli vonulás amellett, hogy nagy élmény, kihívásokkal is jár számukra. Az első karneválom 4 évesen volt, és azóta minden karneválon megyek. Mindig olyan szép ruhák vannak, gyönyörűek a táncok, most is nagyon szép ruhák lesznek. Közel 200 gyerekkel dolgozunk együtt minden héten. Korosztályban óviskortól egészen a felnőttekig vagyunk, hiszen vannak ilyen anyukás csoportok is. Latin és showtánc a fő stílusvonal, illetve a párosoknál azért a versenytáncokat is előnyben részesítjük. Reggel általában hajnalban szoktunk állni, be szoktunk menni a táncterembe, hajat, sminket csinálni. Utána nagyon várjuk, hogy elinduljunk, fel szoktunk sétálni a táncteremtől a városig. Ott is sokat szoktunk venni, hogy beálljunk a menetbe. Az idei évben most nem a latin táncok kerültek nálunk előtérbe, hanem inkább egy show tánccal készülünk. Mi most egy egyszerű, letisztult fehér ruhával és egy-két kellékkel fogunk vonulni, közel 80-90 táncossal. Arról szólt, hogy megérkeztünk, elkezdődött a vonulás, ugye felléptünk, lecsitáltuk a 6 kilométert, és jól éreztük magunkat. Az idei felkészülést megkezdtük, 100-an vonulunk a lányokkal, kicsik, közepesek, nagyok. Külön-külön csoportokban, korcsoportonként tanulják a koreográfiát. Szépen lassan már haladunk velük, és hamarosan most már együtt fognak mind a 100-an próbálni, vagy nem sokára a zenekarral is együtt. Elég el szoktunk fáradni, főleg, hogy előtte 2 héten át napi 2 próba van, és a karneváli héten több fellépésünk is volt. Szadikán nagyon izgulunk, mert ott már ugye elő kell adni azt, amit tanultunk, napi 2 próbával,
izgulunk az időjárás miatt, de ha már reggel jó idő van, akkor már elengedjük az esőt. Ugye 2015-ben nagyon nagy eső volt, nagyon szomorúak voltunk, hogy nem tudtuk előadni olyan sokszor a koreográfiát, mint szerettük volna, nem is tudtunk végigvonulni. De ha jó idő van, akkor is izgulunk, hogy mindenki megtalálja a helyét. Ugye 100 kislány közül mindenki megtalálja a ritmust, mindenki ugyanúgy csinálja, hogy a próbákon már előadtuk, és hogy tökéletes látvány legyen a néző számára. Zene, látvány és jó adag rejtői humor. A 14 karátos autó önfelett szórakozást biztosított a nagy erdőfái alatt. A koncertszínház zenei élményéért a Budapest Bár zenészei feleltek, a produkció pedig Keresztes Tamás rendezésében, a Tripart előadásában került színpadra. Ki vagyok, hölgyeim, uraim, a nevem Korcse Viván. Azaz a neveim, ebben az egyben nem szenvedtem hiány. Soha, de minden másban borzasztóan észszer felett. Kezdjük tehát a bemutatkozással, emberek. Tehát Petrovics, Cserbonyec, Golisze, Zwillinger, Tintoretto, de Cinquecento, Petrovszky, Csajkovszky, Houdini, Engels, Hunyadi, Mátyás, Iván vagyok, foglalkozásomra nézve 21 éves. Rejtő Jenő abszurd, már-már logikátlan helyzetei és szórakoztató figurái vették birtokba a nagyerdei szabadtéri színpadot. A groteszk kaland főhősét alakító Polák Ferenc a szabad ég alatt itt lépett először szerepbe. Még nem játszottam szabadtéri színpadon, ez lesz az első. Amitől nagyon félek, azok a bogarak, amikről meséltek most a kollégáim, hogy néha azért egy-kettő belerepül a szádba, miközben énekelsz, vagy miközben beszélsz. Sose mond igazat, de nem is hazudik. Születtem mindenhol Párizstól Bakuig, egy szárig át a tiszt elárvó gyermeke. Sose volt orosz, ez nem olyan termete. 14 nyelven perfektül nem beszél. Ha volához ül, ne féld el a szembeszél. Ő egy, hát egy kétes alak, és igazából mindenki, az egész darabon keresztül az van róla mondva, és az beszélik róla, hogy egy olyan ember, aki nem beszél igazat, és egy olyan ember, aki nagyon cselesen mindig kijátszik minden egyes alkalmat, és hát egy ilyen igazi lókötő, és egy ilyen zsivány ember. Gorcsev Iván közkedvelt figurája és társai ezúttal a koncertszínház műfajában elevenítik meg Rejtő utánozhatatlan humorú regényét. Rejtőnek van egy különleges humora, amit aki olvasott Rejtő könyveket, azt szerintem átadjuk. És ez ritka, mert Rejtő annyira gazdag, annyira sok apró történet és annyira bonyolult karakterek vannak benne, ettől vicces is, és szerintem ez az előadás képes arra, hogy átadja Rejtő világát. Jó nagy térkép, nagyvárosokhoz tervezve, olyanok, mint Miskolc, Debrecen, ilyesmi. Elindulunk úgy egyenesen, szép, hosszú úton van villamos is kettő, utána elmegyünk jobbra a Budapest Bárig. A dalok ebben az előadásban a történetmesélés szolgálatába szegődnek. Az ikonikus jelenetekhez a dalszövegek nagy részét Szűcs Krisztián írta, amiket aztán a Budapest Bár zenészei hangszereltek. A zenekar korábban már kipróbálta magát a színház világában, de ezúttal új kihívásokkal is meg kellett birkózniuk. Keresztes Tamás rendezésében a betét dalok mellett a különböző effektek hangzása is a Budapest Bár feladata. Nagyon izgatottan vártam, hogy milyen egy új darabba játszani, hiszen ez teljesen más, mint amikor koncertet adunk.
nagyon szoros kapcsolatba kell lenni a szöveggel, és ez egy nagyon jó kihívás nekünk. Én azt gondolom, hogy ezzel, amellett, hogy muzsikálunk, még nagyon trenírozzuk is magunkat, hisz sokkal jobban kell figyelni, mint egy koncerten. Mert az a nehéz, amikor meg kell állni. Muzsikálni nekünk könnyű, mert az jön, de amikor le kell állni, meg kell állni, akkor sokkal jobban kell figyelni. Nem csak a zene és a színjáték kap fontos szerepet a regény adaptációban. A rendező által létrehozott látványvilág Rejtő írói világából egy izgalmas képregény színházat is teremt. A debreceni színképeket látták. Új adással legközelebb jövő héten jelentkezünk. Köszönjük figyelmüket! Viszontlátásra!